Olyan felvételek láttak napvilágot, amelyeken az látható, hogy állítólag koronavírussal fertőzött emberek azon ügyködnek, hogy szándékosan minél több embertársukat fertőzzék meg a vírussal. Nézzék például ezeket a felvételeket, ezek Kínában készültek. De vannak ilyen felvételek Európából is. A következő felvétel az például a brüsszeli metrón készült. Azt ma már tudjuk, hogy a koronavírus járvány át fogja rajzolni a politikai erőviszonyokat, óriási gazdasági károkat okoz azoknak az országoknak, amelyekben éppen jelenleg is tombol. Ezért tehát nem ördögtől való akár azt feltételezni, hogy mesterségesen robbantották ki ezt a járványt, vagy mesterségesen terjesztik, és akár titkosszolgálatok, vagy akár országok, államok, kormányok is állhatnak mögötte. A videóm elején látható képsorokon az teljesen egyértelmű, hogy voltak, illetve vannak emberek, akik tudatosan igyekeznek minél több embert megfertőzni. Azt viszont nem tudjuk, hogy ezt kizárólag azért teszik, mert önző és undorító emberek, vagy esetleg valamilyen feladatot teljesítenek. A legtöbb szóban forgó elmélet egy wuhani mikrobiológiai laboratóriumhoz kapcsolódik. Tudják, Wuhan az a kínai nagyváros, ahonnan elindult a koronavírus világhódító útjára. Ahhoz az intézményhez, egészen konkrétan ahhoz a laboratóriumhoz, ami 4-es fokozatú, azaz a legmagasabb biztonsági intézkedések keretében kiemelt védelemben részesült. Az egyik teória szerint a vírust itt fejleszthették ki szakemberek, és egyfajta biofegyverként szerették volna alkalmazni. Aztán van olyan elmélet is, amely azt mondja, hogy megfelelő biztonsági intézkedések hiányában a koronavírus itt egyszerűen csak elszabadult ebből a laboratóriumból. Erről írt a New York Post is, amely szerint éppen a wuhani virológiai intézmény egyik laboratóriuma az a hely, ahol az új koronavírushoz nagyon hasonló vírusokkal kísérleteztek. Ezeket a főként Amerikából származó elméleteket azonban éppen egy amerikai orvostudományi kutatóintézet cáfolta a minap. A járvány kirobbanását követően ugyanis kínai tudósok nekiláttak, hogy feltérképezzék a vírus genetikai állományát, a munka végeztével az adatokat azonnal nyilvánossá tették. Ezekből az információkból próbálta az amerikai non-profit Scripps Research független orvostudományi kutatóintézet mikrobiológusa, Christian Andersen és kutató csoportja kideríteni, hogy honnan érkezhetett az új koronavírus, hivatalos nevén a SARS-CoV-2, és milyen folyamatok vezettek a kifejlődéséhez. A vírus két jellemzője, azaz a fehérje tüskék úgynevezett RBD alegységének mutációja, valamint az egyedi molekuláris váz kizárja, hogy a SARS-CoV-2, tehát az új koronavírus mesterséges eredetű lenne. Ezt a kutatási eredményt egyébként könnyű ellenőrizni, hiszen mostanra számos országban, így Magyarországon is izolálták a vírust. A kutatóintézet szerint az új koronavírus szerkezete egyedi az emberi patogének között,
és leginkább a denevérekben és a tobzoskákban lévő vírusok struktúráira emlékeztet. Az előbbi állítás nem meglepő azok számára, akik tudják, hogy Kínában nagyon régóta működtek úgynevezett nedves piacok, így nevezik ezeket a piacokat, ahol vadállatokat, kígyókat, akár kutyát, macskát, vagy éppen tobzoskát, vagy akár denevért is árusítanak, friss élelmiszerekkel együtt, mindenféle különösebb ellenőrzés nélkül, és ezek a piacok rendkívül népszerűek, már csak azért is, mert olcsón hozzá lehet jutni ezekhez a tulajdonképpen vadállatokhoz. Kínai tudósok a fertőzés forrásaként a wuhani vadhúspiacon értékesített állatokat gyanúsították meg. Ez pont egy ilyen nedves piac, mint amiről az előbb beszéltem. És ez azért nem annyira meglepő, mert a korábbi SARS vírus járvány is egy nedves kínai piacról származott, de Kína felelőssége nem csak itt érhető tetten. A 34 éves Li Wenliang nevű szemész orvos, aki a közép-kínai wuhani központi kórház osztályán dolgozott, már december 30-án figyelmeztetést küldött a kollégáinak a járvány veszélyéről. Ő már akkor észlelte, hogy itt valószínűleg egy új vírusról van szó. Néhány nappal később aztán beidézték a rendőrségre, ahol a kínai rendőrök aláírattak vele egy dokumentumot, miszerint hamis állításaival súlyosan megzavarta a társadalmi rendet, és megfenyegették, hogy ne beszéljen a továbbiakban erről az általa felfedezett új vírusról. Végül egyébként a 34 éves Li Wenliang orvos is elkapta a koronavírust, és február 7-én bele is halt a tüdőgyulladásba. A halála hírét egyébként először szintén a kínai médiában cenzúrázni próbálták, de aztán a közösségi médiában annyira gyorsan terjedt ez a megdöbbentő hír, hogy aztán már nem lehetett eltitkolni. Hogyha a koronavírus világjárvánnyal kapcsolatban igazán gyanús országot akarunk találni, akkor az nem is Kína, hanem Irán. Irán ugyanis elsők között zárta le a kínaiak előtt a határait már januárban. Ráadásul Irán egy sokkal izoláltabb ország, mint akár Kína, vagy akár Európa. Nem járnak turisták milliói Teheránba várost nézni, mint mondjuk Velencébe. Ehhez képest Kína és Olaszország mellett Irán vált a koronavírus járvány epicentrumává. A hivatalos adatok szerint több mint 17 000-en fertőződtek meg, és több mint 1100-an haltak már bele a koronavírus járványba. Valóságban azonban sokkal nagyobb lehet a fertőzöttek száma, akár több százezer ember is megfertőződhetett már Iránban. Az is feltűnő, hogy Irán politikai elitjében nagyon sokan kapták el a koronavírust. A 290 fős iráni parlament 23 tagjánál mutatták már ki a tesztek a koronavírust, de belehalt a vírusba a volt külügyminiszter helyettes, valamint további 5 kormánytanácsadó és országgyűlési képviselő, sőt életét vesztette Ali Khamenei legfőbb vallási és politikai vezető egyik tanácsadója is. A helyzet már olyan súlyos, hogy az iráni Sharif Egyetem most publikált tanulmánya szerint a lakosság, hogyha nem követi a kormány rendelkezéseit, vagyis nem maradnak az otthonaikban, akkor a járvány júniusban tetőzik majd, és a 3,5 milliót is elérheti az áldozatok száma. Tekintettel arra, hogy Irán gyakorlatilag háborúban áll jelenleg is az Amerikai Egyesült Államokkal és Izraellel, nem is meglepő, hogy az iráni vezetés az amerikaiakat és Izraelt gyanúsította meg, vagy vádolja azzal, hogy elterjesztették országukban a koronavírust. Erre azonban egyenlőre maga az iráni kormány sem mutatott semmilyen bizonyítékot. Nézzük akkor azokat, akik egészen biztosan, bizonyíthatóan felelősek a világjárvány kialakulásáért. Itt van rögtön maga a WHO, ez ugye az egészségügyi világszervezet, amely az ENSZ egyik nagyon fontos szervezete,
és amelynek éppen az lenne a feladata, hogy az ilyen világjárványokat megakadályozza. Ehhez képest a WHO az új koronavírussal kapcsolatban az első pillanattól kezdve, mint hogyha éppen azon dolgozott volna, hogy ez a vírus kitörjön Kínából, és lehetőség szerint megfertőzze az egész világot. Nézzék csak, hogy mit tett a WHO rögtön akkor, amikor maga a koronavírus járvány kirobbant Kínában. A WHO 2020. január 10-én bejelentette, hogy nem javasolja, hogy bármiféle beutazási vagy kereskedelmi korlátozást vezessenek be Kínára vonatkozóan. Ráadásul arra is hivatkozott a WHO vezetője, hogy ezzel stigmatizálnák, megbélyegeznék Kínát. Sőt, a WHO még 2020. február 29-én is közleményben tudatta a világgal, hogy továbbra is ellenzi a koronavírus kapcsán bevezetett utazási és kereskedelmi országok közötti korlátozásokat, határlezárásokat. Pedig miközben napjainkban éppen Európa válik a világjárvány központjává, epicentrumává, nézzük meg a Kínával közvetlenül határos, szomszédos Oroszország és Mongólia példáját. Ez a két ország ugyanis az elsők között már januárban lezárta a határait, hermetikusan zárta tehát a határait a kínaiak előtt. A 3 millió lakosú Mongóliában jelenleg, köszönhetően az intézkedéseknek, mindössze 6 fertőzöttet tartanak nyilván, 0 halottat és 0 gyógyultat, tehát nem halt még bele senki a járványba. A 147 millió lakosú Oroszországban összesen 147 fertőzöttet tartanak nyilván, és éppen a tegnapi napon halt meg az első koronavírussal fertőzött orosz ember a hatalmas nagy Oroszországban. Nézzék csak, mit ajánlott a határzárások helyett a világjárványok megakadályozásának céljával létrehozott ENSZ szervezet, a WHO. Azt mondták, hogy mossunk kezet, hogyha tüsszentünk vagy köhögünk, akkor használjunk zsebkendőt. Röhely. Ott tartunk, hogy a március 13-án készített videómban beszéltem arról, hogy minél több embert tesztelni kellene, ez a titok nyitja, és a WHO csak 4 nappal később közölte ugyanezt. Mi a francra költi a WHO az ENSZ tagállamaitól 2 évente kapott $1 milliárd? Én $1 milliárd nélkül is adok olyan tanácsot a koronavírus járvány megelőzésével kapcsolatban, amit a WHO még sohasem mondott. Itt van mindjárt rögtön a mobiltelefon használata, ugyanis az Egyesült Államok fertőzésekkel foglalkozó hivatala, az Amerikai Járványügyi Központ és a Princeton Egyetem kutatói azt állítják, hogy az acél és a műanyag felületeken marad legtovább jelen a vírus, egészen pontosan 2-3 napig, márpedig a mobiltelefonok elő- és hátlapja többnyire polikarbonát műanyagból készül, és a telefont sűrűn vesszük a kezünkbe, és hiába mossuk meg mondjuk a kezünket, miután hazaérkeztünk a bevásárlásból, hogyha aztán újra rögtön kézbe vesszük a telefonunkat. Érdemes tehát a mobiltelefont is fertőtleníteni a kézmosással egy időben. Na, itt volt egy tanács, amit még a WHO soha nem mondott, vagy nem adott ki közleményben. Ha a fertőzöttek számát az összlakosság számához viszonyítva nézzük, akkor látjuk csak igazán, hogy Európa mekkora bajban van, hiszen ma már a világon a lakosság, az összlakosság számához viszonyítva Olaszország, Svájc, Spanyolország vezeti a listát, itt van a legtöbb fertőzött. Azt már most kijelenthetjük, hogy a koronavírus világjárvány miatt a legnagyobb gazdasági és politikai károkat Európa fogja elszenvedni. Hogyan is került át Kínából Európába a hangsúly? Miközben az előbb említett Oroszország vagy Mongólia
már januárban lezárta a külső határait, az Európai Unió külső határai mindvégig nyitva maradtak, csak március 17-én jelentették be az unió vezetői, hogy lezárják az Európai Unió külső határait, akkor, amikor már Európa lett az epicentrum. És jellemző, hogy ezt részben most is azzal indokolták, hogy az Európába beutazók, amikor elhagyják a kontinensünket, akkor ne vigyék el a világ más tájaira a vírust. Olaszország például maszkokat, gumikesztyűket, műanyag szemüvegeket kért Európától, de a kérése válasz nélkül maradt. Lehetetlen nem észrevenni, hogy az Európai Unió jelenlegi vezetőinek fontosabbak a bevándorlók, de tulajdonképpen bárki fontosabb, mint maguk az európaiak. A francia kormányzati portál például a napokban arról tájékoztatta a franciákat, hogy a járvány miatt minden ügyintézés szünetel, kivéve a menedékkérőkkel kapcsolatos eljárások. Évek óta azt hallgatjuk, hogy Európának be kell fogadni a világ minden részéről érkező bevándorlókat. Az Európai Unió vezetői, ahogy 2015-ben, úgy most is nyitva hagyták az Európai Unió külső határait, és tétlenül várták, ameddig kezelhetetlenné válik a helyzet, és európaiak ezrei halnak meg a járvány következtében. A WHO és személy szerint a WHO főigazgatója, az etióp kormányban miniszterként is dolgozó Tedros Adhanom Ghebreyesus, illetve az Európai Unió vezető politikusai, személy szerint az Európai Bizottság vezetője Ursula von der Leyen személy szerint is hibásak és felelősek amiatt, hogy Európát veszélybe sodorták, akár gondatlanságból vagy szándékosan, de bedöntötték az európai gazdaságot, és európaiak ezrei halnak meg a világjárvány miatt. Most mindannyiunknak össze kell fognunk, és arra kell összpontosítanunk, hogy lassítsuk a vírus terjedését, és aztán majd megállítsuk a világjárványt, de ha majd a veszélyhelyzet elmúlt, akkor elő kell vennünk a felelősöket, és el kell őket számoltatnunk.